Nyilván te nagyban gondolkozol, meg azt gondolom, hogy hosszú távban gondolkozol, tehát nem menjünk nagyon-nagyon hosszú távra előre, de mondjuk 10 évre menjünk akkor most előre. 20 éves jubileumát ünnepli a cég, mi itt ülünk és beszélgetünk egymással. Szerinted mi a realitás, hogy miről szólhatnak azok az akkori beszélgetés? Igen. Hát figyelj, szerintem be fogom mutatni az utódomat. Igen? Hát 64 éves leszek 10 év múlva. Tehát a következő 5 évünk szerintem a további terjeszkedés és építkezésről szól, és nekem dolgom lesz az, hogy egyébként szerintem most is dolgom, és ezt, hogyha itt ülnének kollégák, akkor elmondhatnák, hogy ezzel nyomasztom őket, hogy nem maradhatunk Oszkó Péter cége kategóriában. Tehát el kell jutnunk addig a tudásig, addig a csapatméretig, ahol Oszkó Péter a több ütőképes ember között, akik ezt a céget viszik, és ez akkor is menni fog, amikor én már esetleg nem leszek aktív. Ezzel az összeolvadással is teszünk egy nagy lépést, mert komoly nemzetközi potens tulajdonostársak lesznek a cégben, de a saját cégünkből is nőnek ki egyébként ilyen emberek. Aki Oszkó Pétert várta ebbe a székbe, az most igazából csalódni fog. Nem Péter változott meg, hanem időlegesen lecserélődött. Krizsó Szilvia vagyok, és megkértek, hogy beszélgessek én most Oszkó Péterrel, az Oxford Technologies Holding alapított tulajdonosával, hiszen 10 éves a cég, ennek keretében Péter nagyon sok podcastot csinált ebből a székből, de hát saját magát mégse tudja meginterjúvolni, bár ahogy én téged ismerlek, Péter, lehet, hogy még erre is képes lennél. Hát jelenleg még nem, de lehet, hogy a mesterséges intelligencia fejlesztések majd eljutnak egy idő után odáig, hogy saját magamat is tudom ugyanolyan emberként kérdezgetni, de most még nem tartunk itt, és egyébként is szívesebben beszélgetek élő emberekkel, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy elfogadtad ezt a felkérést, hogy most kivételesen én ebbe a székbe ülök, és engem faggathatnak. Jól érzed magad abban a székben különben? Még szoknom kell, de hát azért életemben volt már olyan szituáció, hogy tőlem kértek interjút, vagy én kellett, hogy kérdésekre válaszoljak, tehát ez ilyen szempontból nem szokatlan. Ebben a helyiségben, ebben a podcast stúdióban szokatlan, mert mindig ott szoktam ülni, ahol te ülsz. Ugye annyira szoktak tőled interjút kérni, hogy én nem is tudom, hogy hány interjút csináltam veled, akár még, mint a cég tulajdonosa, vagy még a korábbi pozíciódban pénzügyminiszter korodban, tehát igazából tudjuk, hogy hogyan zajlik egy interjú készítés, és hogy mik a jó válaszok, úgyhogy most azt szeretném tőled kérni, hogy egy picit most abban az értelemben, abban az értelemben így szedd össze magadat, hogy headline-szerűen mondd el nekem, hogy miről szól ez a 10 év. Igazából miről szól, azért nem raktam az elején T-betűt a múlt időt, mert azt gondolom, hogy azért ennek lesz még folytatása, azt már megbeszéljük, hogy még szerinted hány év. Igen, nem az árakordoknál tartunk. Hát ugye lényegében egy garázscégből való építkezésről a hazai tőzsdei lépésig, tehát hogyha az első 10 évet akarom így keretekbe foglalni, akkor kezdtünk ott, hogy egy félkész irodába saját magunk által összeszerelt IKEA bútorokhoz ültünk, és kezdtük el a céges tevékenységet, egészen odáig, hogy pár évvel ezelőtt megnyomtuk a tőzsdei bevezetéshez a csengőt, és a hazai nyilvános tőzsdei kereskedés alatt álló cégek körébe léptünk, de azt gondolom, hogy az első 10 év az a hazai és a Magyarországhoz kapcsolódó építkezés, és szerintem most tevezünk ki nemzetközi vizekre. Tehát a következő időszakunk az arról fog szólni, hogy most már nemzetközi cégcsoportot építünk. Eddig sem csak Magyarországon fektettünk be, tehát azért nem zártuk magunkra a kaput, de biztos, hogy egy kategóriaváltás előtt állunk. De ennek szépen a lépcsőit végig lehet nézni, hogy meddig tartott, amíg még magunk szereltük az irodabútorokat, meg mikor volt az, amikor már kellően nagy csapattal minden külső szolgáltató igénybevételével építkeztünk tovább, és hogy jutottunk el odáig, hogy akár tőzsdei cég is lettünk. Nézzük meg ezeket a lépcsőket. Ugye 2014-ben kezdted, alapvetően eldöntötted, hogy a startupok felé fordulsz. Azért az érdekelne, hogy miért pont Igazából nem ezt döntöttem el szerintem, mert azt már eldöntöttem 4 évvel korábban. Ugye az én karrierem első 15 évvel a tanácsadói, nemzetközi tanácsadói cégek világában zajlott, tehát egy viszonylag gyors karriert csináltam. Tehát 7 év után lettem cégtárs,
egy nagy nemzetközi tanácsadó cégben, és utána 1-2 évre rá már vezérigazgató, vagy managing partner, ahogy abban a fogalomrendszerben ezt megnevezik. Az első 15 év után ugye volt egy gyors váltás, mert egy évig elvállaltam a válságkezelő szakértői pénzügyminiszterkedést, és én a pénzügyminiszterkedés után döntöttem el, hogy valami mást akarok csinálni, nem akarok visszamenni a tanácsadó iparágba, és alapvetően a befektetések vonzottak leginkább, különösen az olyan befektetések, ahol valami új vállalkozás épül, új érték teremtődik. És egyébként ez szerencsés egybeesés volt, mert akkor indult nagyon sok új kockázati tőkealap, indított egyet ugye az OTP is, tehát 4 évig ezt a szakmát valójában az OTP kötelékében sajátítottam el, nem a nulláról, mert nyilván egy csomó mindent tudtam már a tanácsadói oldalról, de ott dolgoztam 4 évig ebben az iparágban, ott építettem fel az OTP számára a kockázati tőke üzletágat, és én 4 év után nem az iparágat választottam, mert az már ki volt választva, azt választottam, hogy ideje saját vállalkozást építeni. Tehát nagyon sok szituációban dolgoztam, már voltam kormánytag, voltam nagy nemzetközi tanácsadó cég karrierlépcsőjét végig gyalogló alkalmazott, akiből aztán tulajdonostárs, cégtárs lett, de saját vállalkozást egészen 10 évvel ezelőttig nem építettem. Tehát az igazi stratégiai döntés az volt, hogy én akkor most mindazt az energiát, amivel valamibe belefektetek, azt most arra akarom, hogy hasznosuljon, hogy egy saját cégcsoport épüljön. Tudtad magadról, hogy te ezt meg fogod tudni jól csinálni? Hát előre ezt nem tudja az ember. Viszonylag sok mindent megcsináltam már addigra, de ezt az egyet nem. Tehát bármit, amit csináltam, az mindig valamilyen már létező cégcsoport vagy szervezet keretein belül hasznosult. De sosem ugrottam el a felelősség elől, és sosem ugrottam el a kihívások elől, és szerintem egy vállalkozói létnek az egyik legfontosabb kritérium, hogy az ember vállaljon felelősséget azért, amit csinál, legyen hajlandó kockázatokat vállalni, meg hát tanuljon, alkalmazkodjon, így igyekezem fejlődni, és én tehát erre az életkorra már jutottam odáig, hogy ezt is ki akarom próbálni. Ugye angyalbefektetőként kezdted, aztán hirtelen lett egy angyalbefektető cég is, mert nagyon hamar a 2014-es indulás után, 2015-ben már társaid voltak, akik láttak ugyanúgy fantáziát. Valószínűleg benned is, meg abban az irányban, amit ugye elhatároztatok. Hogy válogattad őket egyébként magad köré? Tehát hogy alakult ez a csapat ki? Hát ugye azért én nem ismeretlenként csöppentem be a hazai üzleti világba, tehát azért a tanácsadói múltból fakadóan, meg sok minden másból azért volt egy kialakult kapcsolatrendszerem. És ebben a generációban azért már voltak olyan üzletemberek, akik úgy gondolták, hogy a meglévő vagyonukból ide-oda szívesen befektetnek. Senki nem kizárólag startup befektető akart lenni, mert azért nagyon kockázatos és nagyon kiszámíthatatlan befektetési szegmens, de legalább a befektető vagyon egy kis részével akart kísérletezni. Ez akkoriban divatossá is vált, nem csak Magyarországon, a világon mindenhol, és ez az izgalom, ez sok mindenkit vonzott. De azt mindenki nagyon gyorsan megtanulta, hogy ezt egyedül csinálni, az nem mondom, hogy öngyilkosság, de mondjuk életveszélyes. Tehát, hogyha valaki nem napi 8-10 órában főállásszerűen folytatja a befektetési tevékenységet, csak úgy belerak egy-egy startupba, nem tudom én, kedvelés ismeretségi alapon pénzt, ott nagyon könnyen el lehet veszteni a teljes befektetést. Tehát logikus következtetés mindenki részéről, hogy aki csak úgy egy portfólió diversifikáció részeként ide is akar pénzt rakni, az olyanokkal együtt csinálja, akik ezt szintén csinálják, megosztja a kockázatokat, és rábízza egy olyan csapatra, aki ezt teljes munkaidőben főállásként vezeti. Tehát igazából az én kapcsolatrendszeremben, saját ismeretségi körömben futottam össze olyan emberekkel, akikkel elbeszélgettünk arról, hogy mi is ezt csináljuk, ők is ezt csinálják, de ők ezt nem teljes állásként akarják csinálni, és akkor az a logikus döntés, hogy osszuk meg a kockázatokat, és bízzunk egymásban. Ugye 15 őszén alakult meg, ugye akkor Power Angels néven az angyal befektető társaság, akivel akkor már közös befektetéseket csináltunk. Ebben azért annak idején benne volt még Balogh Petya is, ugye, aki azóta önálló befektetői pályán jár, de az első néhány évet ezt velünk csinálta együtt végig. Benne volt Domonkos András, Polgár András, akik egyébként azóta is fontos stratégiai befektetőink, tehát többen azóta is velünk maradtak, és komoly befektetőtársaink lettek. De igen, akkor indult az a folyamat el, hogy nem csak egyedül saját magunk, az általam alkalmazott emberekkel épített cégből fektetünk be, hanem több befektető is csatlakozik hozzánk. És azért ebben az iparágban ez az igazi építkezés, amikor az ember a saját személyes kockázatvállalása és személyes habitusához illeszkedő befektetések mellett elkezd tudni nagyobb befektető tőkét kezelni, komolyabb befektetéseket csinálni,
hosszabb távon finanszírozni a saját portfólióját, és akár Magyarországon, vagy nemzetközi méretben is látható befektetői holdingot létrehozni. Hát ugye azért elképesztő sikertörténet van mögöttetek. Ugye 2019-ben ezt a befektető céget azt lezártuk, ott igazából ez egy nagyon jó hozamú, nagyon jó értékelés melletti zárás volt, tehát nagyjából a berakott tőke 4-szeresét tudta produkálni a történet végére a Power Angels. Ez az átlag hozam, ebben nyilván azért vannak rosszabbul sikerült befektetések, meg hál' Isten van nagyon sok jó sikerült befektetés, ami ezt a hozamot produkálni tudta. És utána pedig már ezzel a befektetési történettel azért befektetőik nagy részét megtartottuk, és még sokat tudtunk magunk köré gyűjteni. Tehát arra az időszakra már nem csak a személyes kapcsolati hálóból körénk gyűlő üzletemberek voltak a befektetőtársaink, hanem megjelentek intézményi befektetők is. Tehát onnantól már a Magnet Bank, a később a tőzsdére bevezetett cégünkben a Generali, az Unica és hasonló cégek is megjelentek. Tehát igazából egy komolyan vett befektetői holdinggá váltunk. Egyébként miért döntöttetek úgy, hogy lezárjátok ott 2019-ben? Ugye ez egy úgynevezett korai fázisú befektetési társaság volt, aminek a portfóliából egy csomó portfóliából ki tudtunk szállni, az 2019-ben még nagyon aktív volt a piac, nagyon sok befektethető tőke volt a piacon, egy csomó cégben úgy jött következő körös befektető, hogy rögtön ki is vásárolt minket, úgyhogy logikus volt, hogyha egy alapból a cégek nagy részét értékesíteni tudjuk, akkor utána lezárjuk, és egyébként annak a tőkének a nagy része az visszajött a következő holdingunkba, tehát onnantól azt tovább tudtuk hasznosítani további befektetésekre. Mondok két cégnevet, Comsignia vagy Blue Colibri. Mi ugrik be elsőként, akár a fejedben, akár a szívedben, bárhol? Büszkeség, tehát ezek nagyon jó muzsikáló cégek, sok viszontagságon keresztül, mert egy cég az sosem úgy válik sikeressé, hogy elindul és aztán sikeres lesz, hanem nyilván egy csomó próbatételen kell keresztül menni. A Comsigniának mi az első befektetői között voltunk, egyébként még a Power Angels nevezetű formációval, de azt itt tudtuk továbbvinni. És hát az egyik, ha most megnézem az elmúlt évekből, hogy a legforróbb magyar startupok listáján milyen cégek vannak, a Comsignia az rendszeresen rajta van, és hát nagy nemzetközi komoly tőkealapoktól kapta már a legutolsó befektetési köreit, a Samsung Catalyst Fundtól kezdve a Partech Ventures-ig nagyon komoly befektető csapat finanszírozza tovább a céget, és ez egy nagy ismert nemzetközi sztori. Ezek az önvezető autózás területén folytatnak olyan egyedi szoftverfejlesztéseket, aminek a legnagyobb autógyártók a megrendelői. A Blue Colibri, ugye ez inkább egy ilyen régió sztori, tehát ők egy HR technológiai cég, amik belső vállalati kommunikációs rendszerekkel foglalkoznak, de őket is ebbe az időszakban indítottuk el, de ők is velünk maradtak, későbbi körös befektetésekbe, további körökbe folyamatosan beszálltunk, hoztunk be más befektetőket is, és ők is igazából a nullából indulva egy €1 millió feletti rendszeres éves árbevétel rendelkező, és egyébként nyereségesen gazdálkodó technológiai szolgáltató céggé váltak. Úgyhogy ezek azok a történetek, amikkel szívesen dicsekszünk általában. Mi az, amivel nem dicsekszel szívesen? Egyébként mindennel dicsekszem szívesen, tehát a fejreállásokat is szívesen kibeszéljük. Ezt nem mindenki csinálja így, tehát én azt látom, hogy ebben az iparágban mindig dugdossa mindenki azt, hogy hol bukott. Egyrészt, aki azt állítja, hogy nem bukott, az nem mond igazat. Tehát arra pénzt nem szabad bízni, mert az már az elején sem mond igazat. A kockázati tőkebefektetéseknek az a sajátossága, hogy vannak olyan sztorik, amik nem jönnek be. Nem igaz, hogy minden ötlet mindig bejön, és nem igaz, hogy minden csapat mindig jól teljesít. Egy portfólióban mindig lesznek bukások, mert a kísérletezésből bukás is fakad. Ráadásul ez ugyanolyan, mint nem tudom, bármilyen sporttevékenység. Én ugye viszonylag szenvedélyes fallabdás vagyok, és nagyon sokat játszom, és nagyon örülök minden meccsnek, amit megnyerek, de tanulni abból tanulok, amit nem nyerek meg. Abból tudom, hogy mit, hogy kell máshol csinálni, hogy kell fejlődni, milyen hibákat nem szabad elkövetni legközelebb. Tehát a bukások is szerves részei a történetnek, és a bukásokból fogja tudni az ember, hogy válogasson legközelebb jobban befektetési célpontot, mit csináljon, milyen hibákat ne kövessen el, hogy fektessen be jobban. Még akkor is lesznek bukások, de például lehet mérsékelni a veszteségeket a következő bukásnál, gyorsabban fel lehet ismerni a hibákat. Tehát ilyenek vannak, és ezt nem gondolom, hogy dugdosni kell, azt gondolom, hogy jól kell feldolgozni, és jól kell tudni értelmezni az, hogy utána az ember tényleg jó befektető tudjon lenni. Na akkor mondok megint csak egy cégnevet, Liberatech, akkor abból mit tanultál? Hát ugye a Liberatech-et annyira nem dugdostuk, hogy azért nem olyan régen egy külön podcast beszélgetésben is feldolgoztuk a történetet, és én nagyon örülök neki, hogy az alapítóval, akivel egy
egy bukás történetben nyilván nagyon sok konfliktus, nagyon sok vita, nagyon sok veszekedés van, le tudtunk ülni pár évvel később, és értelmesen meg tudtuk beszélni. A Liberétek, ahogy abból a beszélgetésből is kiderült, egy nagyon megnyerő történet volt, ami első ránézésre nagyon szerethető, egy olyan karkötő, aminek eljünk a felülete, és egy mobiltelefonról lehet változtatgatni a kinézetét, tehát egy karkötőből lehet 1000-féle dizájnt csinálni, ez mindenkinek elsőre nagyon megtetszik, de az volt a nehézsége, hogy drága volt az előállítása, tehát azon az áron, amin egyébként azt gyártatni lehetett, azon nem lehetett tömegesen eladni. Tehát a Liberétek az eleve kódoltan nem tudott sikeres lenni azon a költségen, amin előállítható volt ez a termék. Ezt nem láttátok különben, mert ezért ez egy érdekes dolog. Hát úgy nem, hogy az early adopterek, a korai felhasználók, azok gyorsan megveszik a terméket, szeretik, próbálgatják, és azt nem lehet tudni, hogy ha megvették 5000-en, akkor meg fogják-e venni 50 000-en is, meg 500 000-en is, mert ebből a termékből az derül ki, hogy az 5000-en megveszik, de többen nem ebbe az árkategóriába. Vannak olyan termékek, amiket megvesznek 500-an, 5000-en, és aztán ez skálázható tovább. Ebbe a termékben ez nem volt skálázható. Tehát ez a termék nem azért bukott, mert egyébként máshogy meg lehetett volna jól csinálni. Lehetett volna esetleg ugyanebben a cégben a tapasztalatú más termékeket fejleszteni, olcsóbban, költséghatékonyabban, stb. De idáig nem jutott el a csapat. Itt azt gondolom, hogy két dolgot tanultunk. Az egyik, hogy gyorsabban fel kell ismerni, hogyha valami bukik. Ennél a cégnél még annyira reménykedtünk benne, hogy 2-3 újabb finanszírozást adtunk nekik. Ezt most már nem csináljuk egyébként. Tehát egy olyan történet, ami a piaci visszajelzések alapján láthatóan nem tudja teljesíteni azt a víziót, amit szeretne teljesíteni. Azokat nem szoktuk csak azért tovább finanszírozni, hogy ne kelljen bevallani magunknak, hogy ez nem működik. Tehát ez az első, amit tanultunk belőle. A második, hogy annak ellenére az alapítóval most már le tudunk ülni, és nagyon jól le tudunk beszélgetni a kölcsönös tanulságokról, azért nagyon sok konfliktus volt ebben a válságos időszakban. Hát olyannyira, hogy azért ott perek meg jogi perek hál' Istennek nem lettek. Jogi ügyek, igen, de peres eljárásoknak az esélye is mutatkozott, de ezt hál' Istennek akkor már le tudtuk megegyezéssel zárni. Ebből is az volt a tanulság, hogy egy bizonyos konfliktus szintig már nem érdemes elmenni. Tehát, hogy gyorsabban érdemes levonni a következtetést és lehúzni a rólót. És az egymás hibáztatása és az egymással szembeni hadakozás az teljesen fölösleges része az ilyen történeteknek. Most is vannak veszteségeink, de 10 akkora veszteségeink vannak, mert gyorsan felismerjük, hogyha valami nem fog menni, és gyorsan tovább tudunk lépni belőle. És nincs is olyan helyzet, hogy nem tudom, hirtelen hosszú hibáztatás sorozatot, hosszú sorozatban kezdenénk hibáztatni egymást az alapítókkal. Ugye abban a sztoriban nekem volt még egy kérdés, mint tanulságleszűrési lehetőség, nevezetesen, hogy én olvastam a tulajdonossal egy interjút, ahol azt mondta, hogy ő rájött 30 év után, hogy ő nem egy vállalkozó alkat. És amikor én korábban beszélgettem veled, akár az Oxo Holding keretein belül, akkor ugye mindig azt mondtad, hogy nálatok azért a befektetési döntésnek egy nagyon jelentős részét az határozza meg, hogy mit láttok bele abba az emberbe, aki tőkéért fordul hozzá. De ez most is így van. Az igazság, hogy egy nagyon kreatív karakter, akiről szó van, és nagyon jól muzsikál ideális körülmények között. Tehát amikor jól megy egy cég, akkor ő nagyon sok plusz ötletet, energiát tud belevinni, de nagyon rossz volt mindig a krízisek kezelésében. De ezt az elején nem látja az ember. Tehát én azt mondom, hogy vele kapcsolatban a mai tudásommal is simán azt gondolnám, hogy vele érdemes együtt vállalkozni. Mert az első fellépéséből nem látszik, hogy ő olyan értelemben nem jó vállalkozó, hogy a krízis helyzeteket nem jól kezeli. De az első pillanatban, amikor krízis helyzet van, akkor észre kellett volna vennünk, és ma már észrevennénk, hogy ez biztos, hogy nem fog jól működni, mert a problémák kezelésében nem a megfelelő módszerhez nyúlt valaki, aki egyébként egy támogató környezetben nagyon kreatív tud lenni, de egy nem támogató környezetben meg rögtön hibás döntéseket hoz. Nyilván ez a befektetési szakmában a korai fázisban ez nagyon nagy részt emberismeretről szól, és sosem lesz nálunk a bölcsekköve, tehát mindig csak folyamatos tapasztalatok alapján fogjuk tudni leszűrni a tanulságokat. Egyben tudunk fejlődni, hogy gyorsabban vegyük észre a hibákat, és gyorsabban szűrjük le a tanulságokat. Mondok egy másik cégnevet, hogy ott milyen tanulságot szűrte le, Ivánka ZRT, ott aztán tényleg voltak peres ügyek, rendőrségi eljárás, újságcikkek, szóval ott azért... Az Ivánkával nem tudnánk máshogy csinálni. Az Ivánkában azt gondolom, hogy minden lépésünk és döntésünk az helyes és jogos volt. Mi nem raktunk egy fillért sem az Ivánkába egyébként.
az egy képtelen módon eszkalálódott helyzet volt, és a peres eljárások azok most első fokon zárultak, de mindent megnyertünk egyébként, tehát hogy azt gondolom, hogy még a peres eljárásokból is az derült ki, hogy jogszerű, helyes és a felelősségteljes volt minden lépésünk. Az Ivánka ugye úgy került hozzánk, hogy magunktól nem akartuk volna semmit az Ivánkától, egy portfóliót vásároltunk ki, és ennek a portfóliónak szükségszerűen része volt az Ivánka, mert aki eladta a portfóliót, az úgy adta el, hogy egybeadja az egészet. És annak a portfóliónak egy jelentős részét azt vagy meg tudtuk menteni, vagy már eleve értékes cég volt, és jól tudtuk továbbvinni, van, amikből óriási értékelésű exiteket tudtunk csinálni, van, amik azóta is a portfólió része, és stabil osztalékfizető céggé vált egy menedzsment átalakítás után. Az Ivánkát azok után, hogy átvettük a teljes portfóliót, egy hónap múlva már felszámolási fenyegetések érték. Nem alakult ki normális együttműködés az alapítókkal, tehát az alapítók már olyan lelkiállapotban voltak, hogy mindenkit hibásnak tartottak, de főleg a befektetőket, tehát nem tudott értelmes együttműködés, egy közgyűlést nem lehetett rendesen összehívni és levezetni, semmi normális együttműködés nem tudott létrejönni, tehát ott alapvetően védekező pozícióba szorultunk, és csak azt tudtuk garantálni, hogy ami ilyen esetben egy befektető veszteségeit mérsékli vagy minimalizálja, azt tudjuk megtenni. Mi további finanszírozást egy lényegében felszámolási állapotban, fizetésképtelen állapotban lévő cégnek nem adtunk, de nyilván nem lett jó a kapcsolat az alapítókkal, és ebből a rossz kapcsolatból adódott aztán az, hogy aztán mindenféle nagyon rossz hangulatú lejáratott cikkek jelentek meg, illetve egy darab jelent meg igazából ezt egy online felület lehozta, de azért más annál komolyabban utána azért a dolgoknak, hogy ebből az egy cikksorozat nem lett. Az a konkrét online felület, ami helyreigazításunkat nem hozta le, de igazából azóta kiderült, hogy bár az alapítók pereltek minket, de elvesztették ezeket a pereket. Tehát alapvetően. Tehát akkor mondjuk az a sár, ami rátok fröccselhetett volna tulajdonképpen, azt simán le lehetett. Igen, hát várjuk meg, amíg a konkrét ítéletek azok jogerőre emelkednek, és aztán majd nyilván erről még kiadunk egy közleményt. Gondolom az a konkrét oldal, ami ezt a lejárató cikket lehozta, az nem fogja lehozni a közleményünket, de igyekszünk mindenhol megjelentetni. De ebben mondom, ez az egy sajtó megjelenés az abszolút igaztalanul sározott be minket, de egyébként azt gondolom, hogy minden eleme a történetnek az minket támasztott alá. Ma se tudnánk máshogy csinálni, mint akkor. Tehát, hogy miközben a liberéktekben pontosan tudom, hogy a második, harmadik finanszírozási kört már nem adtuk volna oda, és kisebb veszteségekkel is megúszhattuk volna, az Ivánkát nem tudnánk máshogy csinálni, ezt kifejezetten felelősségteljesen vittük végig, de már egy teljesen megromlott kapcsolatban nem tudtuk kezelni az alapítókkal való kommunikációt és együttműködést. Ugorjunk vissza 2020-ra. Igazából akkor alakult meg az Oxo Technologies Holding, tehát hogy tulajdonképpen akkor váltatok egy igazán nagy cégcsoporttá, ha úgy tetszik. Nem visszaugrunk, előre ugrunk egyébként. Jó, ahhoz képest előre, igen, csak most én Mert a liberéktek az valamikor 15-16 környékén volt az Ivánkát, azt 18-ba vettük át a portfólióba. Ezeket a ügyeket lezártuk már bőven 19-20-ig, és 2020-ban valóban, miután lezártuk az első angyalbefektetési holdingunkat, megalapítottuk az Oxo Technologies Holdingot. Már olyan céllal, hogy azt csináljon korai fázisú befektetéseket is, a régi inkubátorcégünket is beraktuk, ez az Oxo Labs nevezetű cég, ez továbbra is ilyen 20-30-50-80 millió forintos kisebb méretű befektetéseket csinál induló cégekbe, de akartunk nagyobb klasszikus növekedési befektetéseket, meg kivásárlásokat is csinálni, ehhez gyűjtöttünk pénzt már nagyobb befektetőktől, intézménybefektetőktől, és léptünk tőzsdére aztán 2021-ben, hiszen a tőzsdei bevezetés az szélesebb befektetői körhöz, meg nagyobb tőkeellátottsághoz fér hozzá, és úgy gondoltuk, hogy mi erre már alkalmasnak tartjuk magunkat, és úgy tűnt, hogy a befektetői közeg is alkalmasnak tart minket. Ugye mi a tőzsdebevezetés előtt magán és intézménybefektetőkkel egy több mint 1,2 milliárdos tőkebevonási kört csináltunk, és azóta is több tőkeemelést végrehajtottunk, tehát igazából most már nagyjából egy ilyen 16-18 millió eurós piaci kapitalizációval, illetve saját tőkeállománnyal rendelkező befektető cég vagyunk. Ráadásul most is további ugrások előtt állunk, de... Na most ne ugorjunk ennyire. Igen, nem akarom lelőni a poénokat. Csak már arra kíváncsi, hogy ugye a Bét X-ten piacára mentetek, ugye 2021-ben, ugye ez 2020-ban már elkezdtél erről beszélni. És akkor 2021-ben tudod, ez meg tud történni. Engem az foglalkoztat, hogy azok a várakozások, amiket megfogalmaztál, hogy ez mivel jár, azok bejöttek el maximálisan. Ugye
A mi tőzsdei lépésünknek az volt a célja, hogy meg tudjunk szólítani olyan befektetőket, akiket előtte nem tudtunk megszólítani. Számos intézményi befektető csatlakozott hozzánk ebbe a tőzsdei körbe, akik egyébként szimpatizáltak a mi addigi eredményeinkkel, de azt mondták, hogy nekik egy olyan részvény érdekes, aminek folyamatosan jegyzett árfolyama van, folyamatosan nyomon követhető, ha kell, akkor lehet vele kereskedni is. Tehát az a várakozás, hogy mi szélesebb befektetői kört tudjunk megszólítani, az ezzel a tőzsdei lépéssel teljesült. Azt egyébként fontos hozzátenni a teljes kép felrajzolása keretében, hogy 21 az egy ideális időpont volt a tőzsdei bevezetésre. Tehát 2021. szeptemberében léptünk tőzsdére, az első 1-2 hónapban. Ma már azt gondolom, hogy túlságosan engedtük egyébként az árfolyamot elszaladni, tehát mi azt érdemnek tekintettük, hogy azt mondtuk, hogy mi nem adunk el részvényt, a stratégiai tulajdonosok azok folyamatosan tartják a részvényeket, és aki meg akar, kereskedjen. De ebben a szituációban, amikor a főtulajdonosok kvázi ültek a részvényükön, a részvényárfolyam megduplázódott, az szerintem egy nagy elszaladás volt, az egyébként ma már nem így csinálnám. De miért egyébként? Abban milyen kockázatot láttál? Vagy ha vannak olyan befektetők, akik nagyon magas értékelésen jutnak a részvényhez, ők aztán nyilván elégedetlenek, hogyha az árfolyam az visszakonszolidálódik. És mi senkivel nem akartunk kiszúrni, bár nyilván azokkal a befektetőkkel voltunk közvetlenül kapcsolatban, meg azokkal érzünk felelősséget, akiknek mi magunk mutattuk be a céget, és jeleztük, hogy milyen értékelésen érdemes beszállni. Aztán a tőzsdén már mi történik, azt sokszor a kereskedésben részvevők egymás között eldöntik, de mondom, ma ennyit csinálnék máshogy, hogy bizonyos árfolyam szint felett biztatnám a stratégiai tulajdonosokat, hogy akár adjanak el a részvényből, mert ez jót tesz a hosszabb távon konszolidálódó árfolyamnak. De az a 2022 tavaszán egy más korszak köszöntött be. Tehát miközben mi 2021-ben tőzsdére léptünk, addig a általunk kezelt vagyon, az úgynevezett nettó eszközérték értéke fölött értékelt minket a tőzsde, tehát azt mondta, hogy ennyi vagyont kezeltek, de abban még van egy csomó potenciál, mi többé is veszük a részvényeteket. Ez 2022-ben nem csak velünk kapcsolatban, az egész világon megfordult, tehát ott most egy olyan időszak következett be, hogy van egy általunk kezelt vagyon mennyiség, és mindenki fél attól, hogy még történhet baj a világban, tehát ahhoz képest diszkonttal kereskedik a részvényeinket. Tehát most diszkont árfolyamon forog a részvény a tőzsdén, tehát mondom, ennek a tőzsdei kereskedésnek ez is a sajátossága, hogy a piac türelmetlen, olykor ideges is tud lenni, és hogyha azt mondja, hogy nagyon szép az a kezelt vagyon, amit kezeltek, de majd ha még nagyobb bajok történnek a világban, akkor ki tudja, hogy ebben még lesznek-e veszteségek. Olykor ilyen nyomás is megjelenik az árfolyamon, és ez a tőzsdei ez azt is jelenti, hogy mi dolgozhatunk a legtökéletesebben is, hogyha a piac ideges, akkor az nyomot hagy az árfolyamon. Most ezt az időskálát végig teszem, ugye még 20-ban alapítottuk a céget, 21-ben léptünk tőzsdére. Egy befektetési cégnél az a normális, hogy amíg összegyűjti a pénzt és befekteti, addig veszteséges. Ugye neki nyeresége abból lesz, ha majd a cégek azok eladásra kerülnek, és nyereséggel sikerül adni, vagy nagy Isten olyan jól mennek, hogy osztalékot fizetnek. Tehát az a normális, hogy egy befektetési cég az 4-5 évig nem termel nyereséget, és csak utána. Nekünk már a 22-es évig nyereséges volt, tehát 20-21 volt veszteséges, és 22-23 az nyereséges. A mostani mondtam ezt a 16 millió eurós saját tőkét, ebből 2 millió euró az eredménytartalék. Tehát, hogy ilyen nyereségtermelő képességünk van. Ehhez képest 20-21 volt a veszteséges év, mégis ebben az időszakban a kezelt vagyon fölé értékelt minket a tőzsde, tehát magasabb volt az árfolyam, mint a kezelt vagyonunk, és 22-es, 23-as évzárásunk mellett hiába produkálunk nyereséget, a tőzsde minket a kezelt vagyon értéke alá értékel. Tehát most ezt így egy ilyen tőzsdei előadásban ezt viccesen egymás mellé tettem, hogy amióta nyereségesek vagyunk, azt nagyon nem szeretik a részvényesek, és nagyon büntetnek minket érte, tehát lehet, hogy nem szabad nyereségesnek lenni. Ez persze nem így van, mert ez alapvetően inkább a piac sajátossága. De hogy kérdezted, hogy bejöttek a számítások a tőzsdével, olyan értelemben, hogy sok befektetőt be tudtunk hozni, olyan értelemben megtanultunk egy csomót ebből is, hogy kell egyébként reagálni bizonyos helyzetekre, meg milyen plusz feladatai vannak az embernek akkor, hogyha tőzsdére vezette be a cége részvényét, mert hogy folyamatosan kommunikálnunk kell az eredményességet, meg a terveket ahhoz, hogy lássák a részvényesek, hogy egyébként jó helyen vannak, tehát nem rossz helyre tették be a pénzüket. De hogy kezdődik a napod? Nézed rögtön úgy kezdett, hogy nem nézem már minden nap folyamatosan az árfolyamot, ezt szerintem körülbelül fél évig néztem. Ha úgy nincsenek olyan nagyon nagy mozgások az árfolyamban, ha van, akkor úgyis valamelyik kolléga szól, de mondjuk 2-3 naponta ránézek az árfolyamra, de nekem pont nem az árfolyammal van dolgom. Nekem a céggel van dolgom. Tehát az én dolgom, mint stratégiai tulajdonos cégvezető, az, hogy a cég menjen jól.
És egyébként azzal dolgom van, hogy ezt kommunikáljam, tehát hogy ezt elmondjam a lehető legtöbb helyen, hogy mi azért befektető cégként a harmadik évben már nyereségesek vagyunk, és folyamatosan stabil növekvő nyereséggel gazdálkodunk. Nem nagyon lehet a környékünkről olyat mutatni, aki ezt meg tudta volna csinálni. Ezzel van dolgom, de hát beszélgetünk, podcastolunk, elmegyek interjúra, ahol lehet, ott beszélek a cégről, tehát hogy azért érzésem szerint elvégzem ezt a feladatot. De azzal, hogy az árfolyam szélesebb mosollyal mondanád, akkor lehet, hogy még inkább meghallják, hogy egyébként nyereséges. Én komoly arccal szoktam mondani, amit gondolok. Tehát nem az a stílusom, hogy széles mosollyal nagyon nagyokat mondok, hanem inkább komoly arccal a valóságot próbálom elmondani. Ugye a valósághoz tartozik az is, hogyha már szóba hoztad a 2022-es évet, hogy akkor kezdtétek, ugye jól emlékszem, hogy akkor kezdtétek euróvá konvertálni a tőkét, és ugye az is terv, mert akkor most ugorjunk egy kicsit előre, hogy Hollandia felé nem csak, hogy kitekintetek, hanem most már van egy konkrét irodátok Rotterdamban, és a székhelyeteket át akarjátok rakni. Ezt mondd el, hogy ez miért történik? Hogy miért történik, és hogy jött egyáltalán, szóval, hogy mikor fogalmaztad meg, hogy ez legyen a következő lépés? Hát eleve ez egy olyan üzletág, amiben mi vagyunk, ami globális piacokon dolgozik. Tehát nem lehet egy ország határain belül ezt felépíteni és versenyezni, mert azok a cégek, amiben befektetünk, azok nem Magyarországon építenek vállalkozást, hanem különböző speciális technológiai innovációkkal az egész globális piacot célozzák. A befektetői szakma is alapvetően ezért nemzetközi. És a következő körös befektetők sokszor más országból jönnek, egy idő után egy olyan befektetői konzorcium finanszírozza a cégeket, akik nemzetközileg ismertek és komolyan veszik őket. Ebben a ligában csak így lehet játszani. Tehát eleve az volt a terv, hogy mi nemzetközi szereplők szeretnénk lenni, de logikus volt, hogy Magyarországról építkezünk. 21-ről 22-re az történt, hogy a magyar befektetői piac az lefagyott. Különösen ebben a small mid-cap kategóriában, tehát ebben a kisebb méretű befektetési holding méretben egyszerűen. Miközben 21-ben még nagyon sok befektetői forrást tudtunk elérni, 22 tavaszától már nem. És ez egyre rosszabb lett egy idő után, tehát mi 22-ben elkezdtünk Magyarországon kívüli befektetőkkel tárgyalni, és Magyarországon kívüli befektetőket győzködni arról, hogy mi egyébként egy komoly nemzetközi növekedési potenciállal rendelkező, nemzetközi növekedés előtt álló cég vagyunk, és ide érdemes beszállni. És mondtam, hogy a tőzsdebevezetés után is csináltunk még tőkeemeléseket, 22 tavaszán csináltunk egy olyan több millió eurós tőkeemelést, ahol már euróba jött be a tőke. Tehát az már németországi forrású, family office típusú befektetési körből euróban végrehajtott tőkeemelés volt. Na most, ha valaki emlékszik, akkor 2022 áprilisában, amikor ezt a tőkeemelést csináltuk, akkor 385 forint volt az euró-forint átváltási árfolyam. Most is majdnem annyit, tehát egész köszönöm. Ugyanennek az évnek a szeptemberére meg lett 430. Most képzeld el azt a német befektetőt, aki beutalt mondjuk 2 millió eurót, és kapott érte 385 forintos árfolyamon forintban denominált részvényeket, és aztán nézi, hogy bárhogy is áll a részvény, amikor ő azt majd 430-as árfolyamon váltja vissza euróra, akkor aztán nem tud annyi hozamot hozni az a részvény, hogy ő ne bukja el a befektetés egy jelentős részét. Tehát nyilvánvalóan vált, hogy amikor Magyarországon kívüli befektetőket szólítunk meg, akik euróba rakják be a pénzt a cégbe, azoknak nem lehet forint részvényt adni. Ilyen árfolyam volatilitással, meg ilyen gyengülő forint árfolyammal. Hál' Istennek ugye azért egy jó nagy jegybanki kamatemelés eredményeként visszakorrigált a forint árfolyam, tehát mire következő év elejére mi meg tudtuk csinálni a részvényünk euróra váltását, addigra nagyjából konszolidált az árfolyam, és konkrét német befektető ezen az árfolyamon nem bukott olyan sokat, meg mindenkinek normális árfolyamon tudtuk átváltani euróra a részvényét, de nyilvánvaló volt, hogy ha mi nemzetközi piacon akarunk növekedni, akkor nem fogunk tudni vitézkedni a forint alapú részvényünkkel. És ebben a tőzsde nagyon együttműködő és nagyon támogató volt, miközben nekik ehhez külön fejlesztéseket kellett végrehajtani, hogy eurós részvényeket lehessen a budapesti értéktőzsdén jegyezni. Ugye mi voltunk az elsők, a Graphisoft volt utánunk a következő, aki szintén euróra váltotta a részvényét, de ezáltal lehetővé is vált ezen a platformon is eurós részvénykereskedést folytatni. És azt gondolom, hogy ez szükségszerű eleme volt annak, hogy Magyarországon kívül is tudjunk befektetőket megszólítani, és akik euróba akarnak befektetni, azok tudják hozzánk hozni a pénzüket. És ez az ilyen típusú befektetési tárgyalásokból az is nyilvánvalóan vált, hogyha mi azt mondjuk, hogy nagy nemzetközi befektető cégcsoportot építünk, akkor nincs baj azzal, hogy a budapesti értéktőzsdén vagyunk, mert hogy a itteni magyarországi meg régiós befektetőket itt tudjuk könnyebben megszólítani, de azért a cégnek a működési helye az nem baj, hogyha egy Európa
ismertebb jogrendszere, amit a nagy nemzetközi befektetők azok nem az elejéről kezdenek el olvasni, hogy akkor ez ebbe az országban hogy működik, hanem már sok olyan céget alapítottak, ami ebbe az országban működött. Ebbe hosszú, egyébként több országra kiterjedő vizsgálat után választottuk Hollandiát, tehát nem automatikus volt a választás, de egy logikus választás. Mi az, amit tud Hollandia egyébként, ami miatt Hollandiára esett a választás? Igen, ismert, nemzetközileg kialakult joggyakorlata van, nagyon gyakran használt holding struktúrája. És egyébként van egy olyan holland tőzsde, ami később nekünk célpont lehet, tehát ugye az Euronext Amsterdam az egy jól működő, lényegében ebben az európai régióban most már a párizsi tőzsdével összeolvad az Euronext a legnagyobb kapitalizációjú tőzsde, tehát egyébként ha mi arról is álmodozunk, hogy később majd még egy másik európai tőzsdére bevezessük a részvegyünket, akkor Hollandiában kifejezetten jó helyen vagyunk. De érdekes élmény, hogy ez a székhely átvitel, ez nem olyan régi lehetőség az európai jogban. Tehát ez 2023. január 30-én lépett hatályba az a direktíva, ahol egy tulajdonosi döntéssel egyik uniós országban működő cég az mondhatja azt, hogy a másik uniós országba áthelyezi a székhelyét, és egy cégbírósági eljárás eredményeként az egyik helyen kivezetik, a cég jegyzékből a másik helyen bevezetik. Magyarországon mi vagyunk az elsők, akik ilyet csináltunk, tehát hogy rajtunk tanulta, meggyakorolt a cégbíróság, de csak jól tudunk mondani a cégbíróságról, nagyon, nagyon operatív módon, segítő módon járt el ebben az ügyben. Akkor Hollandiába oda mentünk, hogy hát ez most pár hónapja létezik a lehetőség, és akkor szeretnék megvizsgálni, akkor ott közölték, hogy hát ezen mi már túl vagyunk, tehát hogy ezzel ilyet csináltunk, és köszönjük szépen, rutinszerűen meg tudjuk nektek is csinálni. Tehát ebből is látszott, hogy azért egész más kialakult nemzetközi gyakorlat van ebben az országban, és egész más rutinszerű helyzetekbe csöppen az ember, és nyilván amikor egy nagyobb nemzetközi intézménybefektetőnek vagy family office-nak azt mondjuk, hogy egyébként holland cégbe lehet beszállni, budapesti értéktőzsdéjegyzett holland cégbe, amit majd szeretnénk az amszterdami tőzsdére bevezetni, akkor nincs kérdés a cég működésével, meg a bejegyzés helyszínével kapcsolatban. Most harmadjára mondod az amszterdami tőzsdét, mégis úgy fogalmaztál, hogy ha álmodozunk róla, ahogy én téged ismerlek, ezt ha nem is tudom, hogy kell ezt mondani, nyugodtan el lehet felejteni. Jó, de én óvatos ember vagyok, de valóban ez most már egy határozott cél. Határozott cél azért, mert hogy eddig egy organikus növekedési pályát jártunk be, csináltunk korai fázisú befektetéseket, körénk gyűltek magánangyalbefektetők, aztán jöttek intézmények, aztán csináltunk nagyobb céget, csináltunk nagyobb befektetéseket, kivásárolunk portfóliókat, de ez igazából egy organikus növekedés. Most vagyunk először abban a helyzetben, hogy annyira aktívak voltunk a nemzetközi piacon, hogy felvásárlási lehetőségbe is botlottunk. Tehát mi most egy nagyobb régiós cégcsoportot vásárolunk fel részben, és olvasztjuk össze a cégeket és a csapatokat. Ez a 3TS Capital Partners, akivel ugye már nyáron megállapodást kötöttünk erről az összeolvadási folyamatról, és most úgy tűnik, hogy bár nyáron még azt kommunikáltuk, hogy ez több év az összeoldás, ez most akár fel is gyorsulhat, tehát ez jövő év folyamán már teljes egészében meg is valósulhat. Ezzel már tényleg egy akkora cégcsoport jön létre, ami európai értelemben is szemmel látható. Tehát most beszéltem erről a 16-18-20 millió eurós kapitalizációról, azért az a cégcsoport, amit most éppen felvásárolunk, az jelenleg is több 100 millió eurós befektetési állományt, befektetési alap vagyontömeget kezel, és nyilván ezáltal egy akkora cégcsoporttá tudunk válni, amit már van értelme esetleg egy nagyobb európai tőzsdére is bevezetni, tehát alapvetően előbb ezt a tranzakciót szeretnénk lezárni sikeresen. Ha van ha a folyamatban, akkor ez lehet még a ha, hogy azért ennek sikerrel le kell zárulnia, és utána már nyugodtan játszhatunk abban a ligában, ami egy ilyen típusú tőzsdei bevezetést céloz. Ez tőled mennyiben kíván másfajta működést, hogyha abban a ligában játszotok majd? Hát egy szervezeti növekedés az mindig másfajta működést kíván a szervezeti vezetőtől is. De ez nem először történik velem életemben, hogy egy kis, bár nem saját vállalkozásban, de azért nagyobb cégeknél ez megtörtént már, hogy kis szervezetet elkezdtem építeni, és aztán idő után az a kis szervezet az nagy szervezetté vált. 20 emberből 30, 40, 50, 80, 100, és egy idő után ugye az ember szervezet irányítással, meg a külső fontos piaci kapcsolatokkal dolgozik, és az a munka, amit elvégzett, annak egyre több részét adja át egyébként a kollégáknak, egyre több kompetenciát ad át másoknak, egyre több döntést is ad át másoknak, és nyilván azok a stratégiai pontok maradnak nála, ami nála kell, hogy maradjon, tehát egy nagyobb szervezet vezetője az alapvetően a szervezeti pontokon fontos helyeken ülő alatta lévő vezetőket irányítja,
nyilván általában is próbálja vezetni, motiválni a szervezetet, és a piaci irányba pedig a fontos stratégiai kapcsolatokat tartja. Tehát én nyilván most is egyébként a befektetői kapcsolattartásban vagyok a legaktívabb, tehát legtöbbet a befektetőinkkel beszélek, meg a portfólióban nagyobb, fontosabb befektetésekkel foglalkozok, és vannak kollégák, akikkel többet beszélek, mert a középvezető kollégákkal többet beszélek, és a fiatalokkal, meg olykor megkérdezem, hogy mi újság, hogy van, hogy érzik magukat a cégnél, meg meséljenek, hogy mi történt velük, mert egyébként nem is feltétlenül tudom, hogy a napi munkájukban mit csinálnak. Jó, de azért ez nem mindig szokott mindenki esetében nagyon jól működni, mert azért vannak emberek, akik azért ragaszkodnak ahhoz. Igen, csak én fordított irányból érkeztem, hogyha visszakövetjük a kajt. Tehát én nagyon nagy szervezetekben dolgoztam, ahol ugyanúgy alsó lépcsőfokról jártam végig, de azt már megtapasztaltam, hogy milyen az, amikor az ember nem az utolsó csavarok becsavarásával foglalkozik, hanem azt már elengedte, és alapvetően a szervezet irányítással foglalkozik. Biztos, hogy amikor valaki a saját cégét építi fel, akkor szinte mindent nehezen enged el, mert mindent ő csinált. De én ezt már akkor csináltam végig, amikor már egyszer megtanultam azt egy más szervezet működésének a keretében, hogy milyen változtatni a munkakörön, és milyen változtatni a feladatkörökön, és pontosan tudom, hogy ha ezt nem csinálnám, akkor saját magamnak, meg a saját szervezetemnek okoznék ki. De igazad van abban, hogy az ilyen self-made, önmaga csinált vállalkozók azok alapvetően mikromenedzselnek nagyon sokat, és nagyon nehezen engedik el az ilyen mikromenedzselés típusú feladatokat. Ez a legtipikusabb hival még a sikeres vállalkozóknál is, hogy mindent ők maguk akarnak csinálni, és nem tudják átadni a kompetenciákat. De ebből a szempontból nekem jó iskolám volt. Muszáj volt megtanulnom, hogy egy nagyobb szervezetben mi az, amit én csinálok, és mi az, amit már nem nekem kell csinálni. Van még valami, ami ebben a 10 évben derült ki saját magadról, saját magad számára? Tulajdonság, erősség, akár hibák, hiányosságok, bármi, amit magadról tanultál? Biztos, hogy rengeteg dolog, nem írtam erről listát, mondom, én nem voltam előtte vállalkozó. Az biztos, hogy kiderült magam számára, hogy ez nekem való. Hogy én nem bújok el a kudarcok elől, nem bújok el a nehézségek elől, jól viselem a stresszt, jól viselem a megpróbáltatásokat, ez kifejezetten nekem való feladat, és értékelem, hogyha valamit fel tudok építeni. Ezzel együtt jót tett, hogy nagy szervezetben tanultam, mert én megtanultam együttműködni. Tehát én megtanultam, hogy a vállalkozás az nem csak önmegvalósítás, hanem az akkor sikeres, hogyha egyébként mindenkinek az energiái összeadódnak. Amit önkritikusan tanultam meg magamról, hogy pont azért, mert 15 évig én a tanácsadó szakmában dolgoztam, én egy probléma megoldó típusú ember vagyok. Tehát én viszonylag nehezen mondom ki, hogy ez menthetetlen. Mindig azt mondom ki, hogy ez így menthető, ezt így lehet megcsinálni. És ezért át kell adnom azokat a döntési kompetenciákat, vagy meg kell hallgatnom gyorsabban azokat, akik azt mondják, hogy ez nem jó, ezt ne csináljuk, ezt engedjük el. Ha valaki 15 évig azzal foglalkozott, hogy más vállalkozók problémáit oldja meg, mert pedig egy tanácsadó ezzel foglalkozik, akkor nagyon sokáig ebben az üzemmódban marad. Szerintem ezért követtem el az első befektetéseknél azt a hibát, hogy nem írtuk le elég gyorsan, nem mondtuk ki elég gyorsan, hogy az veszteség, hanem még rátettünk egy lapáttal. Ezt megtanultam, hogy ne csináljam, valószínűleg most már magamtól is, de azt is megtanultam, hogy nem vonom magamhoz az ilyen döntéseket, tehát hogy alapvetően hagyok nálam konzervatívabb, nálam félősebb, nálam idegesebb típusú kollégákat is beleszólni abba, hogy mi az, amit csináljunk, és mi az, amit ne csináljunk. De hát a szervezeti növekedésnek az is a része, hogy ilyen típusú döntési kompetenciákat már át is tud akár adni az ember. Ugye a beszélgetésünk elején azt kérdeztem, hogy 2014-ben, amikor megalapítottad a céget, akkor te azt úgy nagyjából tudtad, hogy jól fogod csinálni. Ugye azt mondtad, hogy hát tudtad, hogy előtte jól csináltál dolgokat, tehát hogy ezért benne volt a pakliban. Az akkor 2014-ben a te fejedben benne volt a pakliban, hogy most az lesz 10 év múlva a cégből és a céggel, ami most zajlik. Nem, mert egy csomó olyan lehetőség adódik, amit az elején nem lát az ember. Érdekes módon a 3TS Capital Partnersnek azzal a vezető tulajdonosával, aki ugyanabban a pozícióban van, mint én, már 10 évvel ezelőtt is ismertük egymást, és jobban voltunk. Tehát, hogy ez nem új ismerettség. Vele bőven azelőtt már ismertük egymást, és csináltunk közös üzleteket is. De valaki 10 évvel ezelőtt megkérdezte volna, hogy azt tudod, hogy 10 év múlva őket fogod felvásárolni, akkor azt mondtam volna, hogy ez hülyeség, hát hogy jön ez ide, meg hogy jut ez egyáltalán eszedbe. Tehát az, hogy egyáltalán ilyen lehetőség felmerül, arra nem lehetett 10 évvel ezelőtt számítani. Ez nagyon sok mindennek abba az irányba kellett mutatni, hogy mi jól tudtunk növekedni, szép szemmel látható cégcsoporttá állunk, meg is van hozzá a likviditásunk, hogy egy ilyen tranzakciót végre tudjunk hajtani. Ők éppen abban a piaci állapotban vannak, hogy nekik egy tőzsdei cég tulajdonosi struktúrába való belépése az kifejezetten egy jó új lehetőség. Tehát egy csomó olyan lehetőség adódik, amit 10 éves időtávban nem tud az ember előre
felmérni. Azt tudja felmérni, hogy majd, ha adódnak lehetőségek, akkor képesnek tartja magát, meg az által felépített szervezetet arra, hogy ezeket a lehetőséget kihasználja. És erre jók voltunk. Tehát adottak új lehetőségek, voltak olyanok, amik nem alakultak ki, voltak nem jól sikerült befektetéseink, nem jól sikerült terveink, de azokkal a lehetőségekkel meg tudtunk élni, amik egyébként egy előrelépési lehetőséget, vagy előlépési opciót adtak a cég fejlődése számára, és bízom benne, hogy most is éppen egy ilyen nagyobb ugrás előtt állunk. Ugye ebből a szempontból érdekes az, hogy mondod, hogy ezt nem lehet előre tudni, milyen lehetőségeket hoz szembe az élet, és azzal, hogy élsz, ha éppen élni akarsz velük. De azért mégis felteszem ezt a kérdést, hogy oké, eltelt 10 év, nyilván te nagyban gondolkozol, meg azt gondolom, hogy hosszú távban gondolkozol, tehát nem menjünk nagyon-nagyon hosszú távra előre, de mondjuk 10 évre menjünk akkor most előre, 20 éves jubileumát ünnepli a cég, mi itt ülünk és beszélgetünk egymással. Szerinted mi a realitás, hogy miről szólhatnak azok az akkori beszélgetés? Igen. Hát figyelj, szerintem be fogom mutatni az utódomat. Igen? Hát 64 éves leszek 10 év múlva. Tehát a következő 5 évünk szerintem a további terjeszkedés és építkezésről szól, és nekem dolgom lesz az, hogy egyébként szerintem most is dolgom, és ezt, hogyha itt ülnének kollégák, akkor elmondhatnák, hogy ezzel nyomasztom őket, hogy nem maradhatunk Oszkó Péter cége kategóriában. Tehát el kell jutnunk addig a tudásig, addig a csapatméretig, ahol Oszkó Péter a több ütőképes ember között, akik ezt a céget viszik, és ez akkor is menni fog, amikor én már esetleg nem leszek aktív. Ezzel az összeolvadással is teszünk egy nagy lépést, mert komoly nemzetközi potens tulajdonos-társak lesznek a cégben, de a saját cégünkből is nőnek ki egyébként ilyen emberek. Voltak fura érdekes vitáim más egyébként ilyen vállalkozó típusú emberekkel, mert látok olyanokat is, akiknek az a habitusuk, hogy a cég az addig van, amíg ő van, amikor már nincs, akkor meg kit érdekel, meg minek, meg úgyse tud nélkül létezni. Én abszolút nem ilyen hozzáállású vagyok. Én azt gondolom, hogy ha akkor hoztam létre valamit, hogyha az nélkülem is működik, és hogyha az önállóan megáll a lábán, akkor alkotott maradandót az ember. Ha nem, akkor csak eljátszogatott a saját nevében dolgokkal, amik aztán utána nem tudtak működni. Tehát nekem, ha 10 év múlva le fogunk ülni, akkor meg kell tudnom mondani, hogy szép nagy céget építettünk, remélem még 10-szer akkor lesz, mint amiről most beszélünk, de hogy én majd bennmaradok egy ilyen tiszteletbeli elnöki pozícióban még 2-3 évvel később, és kik lesznek azok, akik viszik tovább a céget. És ezen egyébként már most el kell kezdenünk dolgozni, mert most is várom a kollégáktól, hogy minél több feladatot, minél több felelősséget elvigyenek, meg hát nyilván bővítjük úgy a csapatot, hogy ez Oszkó Péter és XY és XY és XY cége legyen. És hogyha úgy döntesz, hogy majd akkor valamilyen akár háttérből, vagy nem tudom, mit fogsz csinálni, mert azt nem tudom megmondani, ezt 10 évvel előtt sem tudtam volna megmondani, hogy most mit csinálok, igen. Hát ez a kérdés, hogy ezt el tudod képzelni egyébként, hogy 10 év múlva te azt mondod, hogy tényleg hátralépek a napi operatív dolgoktól, és hagyom, hogy ha azt látom, hogy van olyan, aki csinálja, igen, azt látom, hogy van olyan, aki csinálja, és még nem is feltétlenül úgy, ahogy mindent én csinálnék, mert egy jó vezetőnek azért megvannak az önálló elképzelései, megvan az önálló koncepciója, akkor igen, erre képesnek tartom magam, hogy én hátra tudok lépni. Annál boldogabb hátralépés, amikor azt látja, hogy az ember, hogy van egy Budapest és Amszterdami értéktőzsdén bevezetett sikeres tőzsdei cég, amit azért mégis csak mindenki meg fog emlékezni róla, hogy ő hozott létre. Szerintem mert egy ilyen lélekállapotban én nyugodtan hátra tudok lépni. Hát akkor én azt kívánom neked, hogy ez megtörténjen, akkor 10 év múlva tudjunk arról beszélgetni, akár már ott ő melletted az utódod, meg hát gratulálok az előzményekhez, ehhez az előző 10 évhez, és köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen.